Sziasztok! Bata Orsinak köszönhetően kedves szponzorom a Feles Challenge versenyben engem jelölt meg következő vetétásként, úgyhogy a mai este folyamán én fogom elkészíteni a kis turmixot, ami azért is érdekes, mert eldöntöttük Tomival közösen, hogy a változás útjára lépünk, és ehhez az is hozzá tartozik, hogy elkezdtünk edzőterembe járni, és most behúznak a fitness bérletet. Igen, szóval nemrég érkeztünk haza az edzésből, és hogy teljesen stílszerűek legyünk, ezért a vacsoránkat most itt előttetek fogjuk elkészíteni, ami a következőket fogja tartalmazni. Lesz benne egy kis tej, lesz benne light por, lesz benne naturgél és egy kis kardiohealth. Úgyhogy kezdem is. A tejet 2 személyre szól minden, úgyhogy a tejet úgy beletesszük. Aztán jöhet a csokis, ez az én kedvencem, de remélem majd Tomi is szeretni fogja. Igen. Aztán egy kis gél, és végül, de nem utolsó sorban, jön egy kis kardiohealth, csak hogy így az edzés alatt vigyázzunk szívünk egészségére. És most a nyugalom megzavarására alkalmas hanghatások fognak következni. Hát, ha minden igaz, akkor elkészült a mi kis koktélunk, és Juttáéknál láttam egyébként, hogy ők feles pohár helyett pezsgősbe töltötték a kis koktélukat. Hát mivel mi borozni szoktunk, ezért mi boros pohárba fogjuk tölteni, és ebből fogjuk elfogyasztani a mi kis koktélunkat. Szuper! Közben adok egy poharat a kameramannak is. Egészségetekre. Most ezt megpróbáljuk így húzódni. Egészségedre. Én is itt vagyok, csak tartom a kamerát. Közben mondhatod, hogy milyen. Csokis. Nagyon jó volt. Ezennel a vacsoránk letudva, és akit mi így közösen a következő Feles Challenge versenyre invitálunk, az nem más, mint Fischer Peti, úgyhogy ezúton is felszólítjuk arra, hogy holnap estig várjuk az által elkészített videót. Sziasztok!